Nehogy a minden testben jelenlévő Istenség legfelsőbb személyiségét azon lenne. The agents that are operating within this field. Néhány vers múlva Krishna fog beszélni azok az ügynökökről, akik ebben a mezőben működnek. Very, very powerful agents. Nagyon erős ügynökök. Like the 5 great elements. Mint az 5 nagy elem. The false ego. Hamis ego. The intelligence. Az intelligencia. The 10 senses and the mind. A 10 érzék és az elme. The 5 sense objects. Az 5 érzéktel. Desire, hatred, happiness, distress. Vágy, gyűlölet, boldogság, boldogtalanság. And dritti also. Dritti means convictions. És dritti, ami azt jelenti, hogy meggyőződés. Our very fundamental beliefs and conceptions. Alapvető hiteink és felfogásaink. So all of these are part of this field, kshetra, field of activities. Szóval mindezek a mezőnek, a kshétrának, a cselekvés mezeinek a részei. And these agents in that field, powerful agents, they influence our consciousness. És ezek az ügynökök ebben a mezőben, ezek az erőteljes ügynökök befolyásolják a tudatunkat. Just like there is a modern scientific concept, force field. Mint van egy modern tudományos felfogás az erőtérnek a felfogása. Which I'll explain. It's not so difficult to understand. Everyone knows what a magnet is. El fogom magyarázni, nem olyan nehéz megérteni. Mindenki tudja, milyen az a mágnes. So this magnetic force, it creates a field. Ez a mágneses erő egy mezőt teremt. You can even see this field. Ezt még látni is lehet, ezt a mezőt. There's a simple test where you can place a piece of paper on top or a magnet on the floor, and then you scatter on that paper some iron dust. Van egy ilyen egyszerű kísérlet, hogy egy mágnesre ráterítesz egy papírlapot, és arra pedig vasport szórsz. And then the magnetic field will cause that iron dust to take a certain shape or pattern on the surface of the paper. És ez a mágneses mező szóval úgy fogja megváltoztatni ezt a vasreszeléket, hogy egy bizonyos formát vagy mintázatot vegyen fel. So this is called a force field or magnetic field. És ezt ilyen erőtérnek vagy mágneses térnek nevezik. And science knows if an electrical current is run through a magnetic field, then that electrical current is affected in different ways. És a tudomány tudja azt, hogyha egy elektromos áram megy keresztül egy mágneses mezőn, akkor ez különböző módokon befolyásolja. I've seen photographs of scientific experiments where they run. I don't want to get too technical, but anyway, they just send an electrical current through such a field, and then you can see how the path of the energy is deviated and shaped in different ways. Szóval nem akarok ilyen technikai részletek leírásában belebonyolódni, de látom ilyen tudományos kísérletekről fényképeket, mikor egy elektromos áramot áteresztenek egy mágneses mezőn, és akkor különböző módon elferdíti az energiának az útját. So that force field, it acts upon the energy passing through. Szóval ez a mező hat arra az energiára, ami elhaladott. It can concentrate it can divert it in a certain direction. Össze tudja sűríteni vagy eltéríteni egy bizonyos irányba. It can make it travel in a crooked path. És arra is rá tudja kényszeríteni, hogy ilyen a ferde pályán közlekedjen. So I'm just thinking of these photographs I saw. There's so many effects were visible. Csak erre a fényképekre gondolok, amiket láttam, nagyon sokfajta hatást lehetett látni rajtuk. Okay, so similarly Lord Krishna says that
this body, meaning not only the gross body, but also the subtle body, gross and subtle body, constitutes a field, a kshetra. Szóval hasonlóan az Úr Krisna mondja, hogy ez a test is, nem csak a durva test, hanem a finom fizikai test is, egy mezőt, egy ksétrát alkot. And this is a field of powerful energies, which we've just heard some of them. És ez erőteljes energiáknak a mezeje, amikből most hallottunk egy párat. And we, the soul, are passing through this field right now. És mi a lélek keresztül hatolunk ezen a mezőn éppen ebben a pillanatban. Like something like an electrical current. Majdnem olyan, mint elektromos áram. And then this field, this kshetra, field of activities is acting upon us. És a teteknek a mezeje hat ránk. And our consciousness is being concentrated in different directions, diverted. És a tudatunk különböző irányba lesz irányítva, és el lesz ferdítve. It's being sent down strange paths. És különböző furcsa utakon kell mennie. So, this is the sum and substance of the problem of human life. Ez az emberi élet problémájának a lényege. Everybody in this world is struggling with that problem. Mindenki ebben a világban ezzel a problémával küzd. That my gross bodily functions are pulling me in this way, my mind is pulling me in another way. Hogy a durva fizikai érzékszerveim az egyik irányba húznak, és az elmém a másik irányba húz. My intelligence is pulling me in another way. És az intelligenciám egy harmadik irányba húz. And then all the while I've got these vritti, convictions, my firm beliefs. And I'm worried about them because I'm being pulled in ways that goes against those beliefs. És mindezen idő alatt ott vannak a meggyőződéseim, a szilárd hitem, és aggódok, mert különböző olyan módokon vagyok befolyásolva, ami ellene megyenek ezeknek a meggyőződéseknek. So it's a very difficult and contradictory position. Szóval ez nagyon nehéz és ellentmondásos helyzet. Full of anxieties and miseries. És tele van aggodalommal, és mindenféle nyomorúsággal. Confusion. És zavarral. And full of birth, death, disease, old age. És tele van születéssel, halállal, betegséggel és öregséggel. Because, as we find in this verse we just read today, text 4, vikari, this field of activities is always changing. Mert mint ahogy a mai versben is találtuk, hogy vikári, ez mindig változik a tetteknek a mezején. Changing shape. Változtatja az alakját. There's another interesting concept in modern science and philosophy. Van egy másik érdekes koncepció a modern tudományból és filozófiában. Which may help us understand better this field that Lord Krishna is talking about. Ami segíthet, hogy jobban megértsük ezt a mezőt, amiről az Úr Krishna beszél. So there's a word, I don't know if you can translate it, but it's a word called the word matrix. Matrix means it's something of like a container of a particular shape, and you can pour something in that, and then that which is poured in, contained, will also have that shape. Szóval van egy olyan dolog, amit úgy neveznek, hogy mátrix, és hogyha abba beleöntünk valamit, az olyan, mint egy bizonyos formájú tartály, és hogyha valamit beleöntünk, ugyanazt a formát veszi fel. Yes. So this gross and subtle body is like that, like a matrix, shaping our consciousness. És ez a durva és finom fizikai test, ez is olyan, mint egy mátrix, ami a tudatunknak formát ad. So now our consciousness is shaped as human beings. És most a tudatunk úgy van formálva, mint az emberi lényeké. But in time, this will change, this whole shape. De egy időben ez az egész alak meg fog változni. So according to one's desires, the desires that one has manifested in this matrix, according to how we've interacted with these powerful agents like the mind and senses, then our matrix, our field may change in the next life to that of a dog or a cat. Az alapján, hogy milyen vágyakat vagy tetteket nyilvánítottunk meg ebben a formában, és milyen kölcsönhatásban voltunk ezekkel az ügynökökkel,
A következő életünkben ez a mátrix egy kutyának, vagy macskának, vagy más élőnek a formáját veheti fel. Or maybe a demigod. Vagy lehet, hogy egy félistenét. Or an AIDS virus. Vagy egy AIDS vírusnak a formáját. There are 8,400,000 species. 8.400.000 különböző faj van. In other words, 8,400,000 different shapes of the fields of activities in this universe. Más szavakkal 8.400.000 különböző formája van a tettek mezeinek ebben az univerzumban. And these the fields of activities, the agents which are working within them, they're all powered by time. Time is the force behind them. A tetteknek a mezei és mindazok az ügynökök, akik dolgoznak benne, azokat mind az idő hatalmazza fel, az idő kényszeríti őket mozgásra. Yet we, the person within this field, we are eternal. Azonban mi, a személy, aki ebben a mezőben elhelyezkedik, az örök. Everyone can get some sense of that just by reflecting a little bit. Mindenki ezt megtapasztalja egy kicsit, hogyha elgondolkozik. That we all live as conscious beings. We all live in the now, in the present. Mint tudatos lények, mi mindannyian a mostban, a jelenben élünk. We remember the past and we anticipate or worry about the future. Emlékezünk a múltra, és várjuk vagy aggódunk a jövő miatt. But we always live in the present. De mindig a jelenben élünk. And that present is the existence of the soul itself. És ez a jelen, ez a léleknek a létezése valójában. And this is the actual, if you think about this, then you can get a lot of realization about Bhagavad Gita. Ha erre gondolunk egy kicsit, akkor sok megvalósítást kaphatunk a Bhagavad Gita-ról. Just like Lord Krishna says, that we are not the doer. Mint az Úr Krishna mondja, hogy nem mi vagyunk a cselekvők. So when you think about the soul's eternal presence, then you can see that this motion that we're experiencing around us, this is something else besides ourselves. This is time, the energy of time. És akkor, hogyha belegondolunk, hogy mindez a léleknek az öröklétébe, akkor mindez a mozgás, ami körülöttünk van, ez valami más, ami nem tőlünk jön, ez az időnek az energiája. That it is an illusion for us to identify with the activities of this body or the mind. Szóval illúzió számunkra, hogyha ennek a testnek vagy elmének a tevékenységeivel azonosítjuk magunkat. Because we are eternal. We are eternally now. Mert mi örökek vagyunk, örökké a jelenben élünk. And the actions of the body and mind, this is karma. That means coming out of the past and extending into the future. És a testnek és az elmének a tevékenysége az pedig karma, az azt jelenti, hogy a múltból jön és a jövőben nyúlik. A chain of activities. A cselekedeteknek a láncolata. So, our position, just like when you ride a train, so you're sitting peacefully in the coach, looking out the window. A mi helyzetünk ugyanolyan, mint hogyha egy vonatban ülünk, és nyugodtan ülünk a fülkében, és nézünk ki az ablakon. And you see the whole world passing by. És az egész világot látjuk, ahogy elhalad mellettünk. So then, we like to think that actually this is an illusion. És szeretjük azt gondolni, hogy ez valójában csak illúzió. I'm the one moving, and the world is still. Én vagyok az, aki mozog, és a világ pedig nyugodt. But actually, according to Bhagavad Gita, the reality is the reverse. De valójában a Bhagavad Gita szerint a valóság a fordítottja. Lord Krishna says the soul is immovable. Az Úr Krishna azt mondja, hogy a lélek az mozdíthatatlan. Stanu means always fixed. Stanu, ami azt jelenti, hogy mindig szilárd egy helyen van. And what we're experiencing around us, the movements of the mind, the movements of the body, this is the ever-changing field
És amit tapasztalunk magunk közül, az elmének és a testnek a mozgása, ez az örökké változó mező. This is not us. Ez nem mi vagyunk. We are the soul within this matrix of time, space, you say space and time, matter driven by time. Mi a lélek vagyunk ebben a mátrixban, ami a térből és időből áll, vagy az idő által irányított anyagból. And we are simply observing. És mi csak megfigyelők vagyunk. Things coming out of the future to the present and into the past. Dolgok jönnek elő a jövőből a jelenbe, és utána eltávoznak a múltban. And this can go on eternally. És ez örökké folytatódhat. Or we should say perpetually. Vagy pedig folyamatosan azt kell mondani. So, the mission of human life, as Lord Krishna explains it in this Bhagavad Gita, az ember életnek a missziója, hogy az Úr Krishna elmagyarázza a Bhagavad Gitában, is that we must become free of the control, the influence of this field of activities. Az, hogy meg kell szabadulnunk a tettek mezeinek az irányításától, vagy befolyásától. In other words, we must become free of the influence of time. Más szavakkal, meg kell szabadulnunk az idő befolyásától. So, actually, in reality we are free. Valójában a valóság az, hogy szabadok vagyunk. As I said, you can all sit and just meditate a little bit about how we only experience now. Mint ahogy mondtam, mindannyian leülhetünk és egy kicsit gondolkodhatunk azon, hogy valójában csak a jelent tapasztaljuk. We're always living in the present. Mindig a jelenben élünk. So that present is actually our eternality. És ez a jelen, ez valójában örök. But our desires, you see, what we want, that is us. All right, that is us. We're living in an eternal present. But our desires, what we want, they're spread out all over time. Rendben van, hogy mi a jelenben élünk, de a vágyaink, amit akarunk, azok az egész időben kiterjednek. Isn't it? So we think about things we experienced years before. Nem így van, hogy gondolunk azokra a dolgokra, amiket ezelőtt tapasztaltunk. And we're also desiring into the future. We want to enjoy things that we have not yet had. És arra is vágyunk, hogy a jövőben élvezünk olyan dolgokat, amiket még nem kaptunk meg. And this is what keeps us in this matrix of time. És ez az, ami minket az időnek a mátrixában tart. So, the way to then actually realize our liberated position, act upon the liberated position, is to free our desires from this field of time, this field of activities. Szóval a módszer, hogy megvalósítsuk a felszabadult helyzetünket, és azt szerint cselekedjünk, az, hogy szabaduljunk meg ezektől a vágyaktól, amik az időnek és a tettnek a mezeihez kötnek minket. So how do we do that? How do we free our desires? Hogyan csináljuk ezt, hogy szabadítjuk meg a vágyainkat? So that is possible only by Krishna's mercy. Ez csak Krishna kegyéből lehetséges. And what is it? We always use this term, Krishna's mercy. Mindig használjuk ezt a kifejezést, Krishna kegye. This is almost a mantra in itself. Ez majdnem önmagában egy mantra. You always hear the words, Krishna's mercy, Prabhu, Krishna's mercy, Prabhu. Mindig halljuk a baktákat, hogy mondják, Krishna kegye, Prabhu, Krishna kegye, Prabhu. What is Krishna's mercy? De mi az Krishnának a kegye, ez mi? What is it that Krishna does for us that we cannot do, which can deliver us from this kshetra, this field of material activities? Mi az, amit Krishna megtesz értünk, amit mi nem tudunk megtenni, hogy megszabaduljunk a ksétrából, a tetteknek a mezeiből? And that is that Krishna, by his omnipotency, because he is God, he appears within our field of activities. És az, hogy Krishna az a mindenhatóságával, mivel ő Isten, megjelenik a tetteinknek a mezeiben. So God is beyond time. Isten túl van az időn. Now that doesn't mean that God is just... I remember when I was a new devotee, not so long, and I went on Sankirtan,
And I met some street corner philosopher. Emlékszem, mikor kezdőbaktam voltam, még nem voltam olyan régen a Krishna tudatban, és egyszer az utcán találkoztam egy ilyen utcasarki filozófussal. And he was saying that your conception, your Hare Krishna conception of God cannot be true. És ő azt mondta, hogy a ti Hare Krishna felfogásatok Istenre az nem lehet igaz. Because you say God is a person, and as a person he has his lila, his activities. He was pretty well informed of our philosophy. Mert azt mondjátok, hogy Isten egy személy, és mint személynek megvannak a saját cselekedeteik, és nagyon jól ismerte a filozófiánkat. But activities take place in time. De a cselekedetek az időben történnek. So then, how can the spiritual world be eternal? Akkor hogy lehet a lelki világ örök? Because if in the spiritual world Krishna and his devotees are doing something, then that means from moment to moment, that thing that they're doing is passing away. Akkor, hogyha Krishna és az ő baktai a lelki világban csinálnak valamit, akkor azt jelenti, hogy pillanatról pillanatra ez a dolog elmúlik. So, it's not eternal. Szóval akkor nem örök. So I recall at that time I found this problem a little difficult. Emlékszem, hogy abban az időben kicsit nehéznek tűnt ez a probléma. But then I read in Srila Prabhupada's book, also in the Brahma Samhita, that while there is time in the spiritual world, it is transcendental time. De olvastam Srila Prabhupada könyveiben és a Brahma Samhitában is, hogy amíg van a lelki világban idő, az az idő az transzcendentális. So that there's a verse in the Brahma Samhita which says that in the spiritual world, although there is time, still nothing passes away. És a Brahma Samhitában van egy vers, amelyik azt mondja, hogy bár a lelki világban van idő, mégsem múlik el semmi. And another nice example is given to help us understand that. Is given of dropping a rock, a stone, into a pool of water, a very peaceful pool of water. Egy másik példa, ami van adva, hogy ezt megértsük, hogy amikor valaki egy kődarabot beledob egy nagyon csendes felszínű tóba. So what happens? You see rings, these rings of waves radiating out from where the water has, the rock is dropped. Akkor mit látunk azt, hogy ilyen körkörös hullámok kezdenek el terjedni arról a helyről, ahol bedobtuk a követ. So like that, time acts in the spiritual world. És ugyanígy működik az idő is a lelki világban. Time is not, like in the material world, moving in a straight line out of the past and into the future. And the past is gone and the future hasn't happened yet. Az idő az nem olyan, mint az anyagi világban, hogy a múltból a jövőbe, vagy a jövőből a múltba mozog egy egyenes vonal alapján, és ami még nem történt meg, az egyszer megtörténik, és utána elmúlik. Rather, time is radiating outwards into infinity, in rings. Hanem inkább az idő, az kifele sugárzik a végtelenbe, gyűrűkben. In waves, circular waves of ecstasy. Az extázis körkörös hullámaiban. And there's no end to it. És nincsen semmi vége. There's no end to the waves that are coming, and there's no end, out there in infinity where they stop. Nincsen vége a hullámoknak, egyre újabbak és újabbak jönnek, és ugyanakkor nem állnak meg sehol sem, nem végtelenségig kitágulnak. This is how you can understand that Lord Krishna's pastimes are eternal, yet ever expanding. És így lehet megérteni, hogy az Úr Krishna kezdeményei örökek, mégis örökké növekszenek. So in one wave of ecstasy, Lord Krishna is being fed by Mother Yashoda. Az extázis egyik hullámában az Úr Krishnát Yashoda mama eteti. In another wave of ecstasy, Lord Krishna is dancing with Srimati Radharani. Az extázis egy másik hullámában az Úr Krishna Srimati Radharani. In another wave of ecstasy, Lord Krishna is herding the cows with his friends. Az extázis másik hullámában az Úr Krishna teheneket tereli a barátaival. In another wave of ecstasy, Lord Krishna is playing some trick on Jatila, Radharani's mother-in-law. Az extázis másik hullámában az Úr Krishna egy trükköt játszik Jatilával, Radharaninak az anyósával. And these events are eternal. És ezek az események örök események. It's like the example of the rings. The rings are there, just going out. They're always there, but there's more rings.
Mint ahogy a gyűrűknek a példája, hogy a gyűrűk mindig ott vannak, de mindig kijebb és kijebb mennek, de mindig ott vannak és egyre több van belőle. So they never pass away, they always exist. Soha nem tűnnek el, mindig léteznek. And newer pastimes are coming. És újabb keftelések jönnek létre. They're unlimited. Végtelenek. They're all eternal. És mindörökök. Simultaneously. Egyidejűleg. So it's, of course, in terms of linear time, as we're experiencing now, you cannot quite catch the idea. Persze a lineáris idő szemszögéből, amit most tapasztalom, nem tudod igazából megérteni ezt a dolgot. But at least we can understand that time is there in the spiritual world, but it works differently. It's called transcendental time, therefore. Legalább megérthetjük, hogy a lelki világban is ott van az idő, de máshogy működik, és ezért transzcendentális időnek nevezik. So, Lord Krishna, whose activities, his name, form, quality, pastimes, activities, they're outside of our linear time, past, present, future. Az Úr Krisna, akinek a neve, tulajdonságai és cselekedetei kívül esnek a mi lineáris időnkön, a múlt, jelen, jövőn. But still, this linear time, it is under his control. Mégis ez a lineáris idő az ő irányítása alatt áll. So, because he is omnipotent, all-powerful, so he can, anytime he likes, introduce himself into this field of activities, this field of time that we are now experiencing. És mivel ő mindenható, ezért bármikor, amikor akarja, behatolhat saját maga is a tetteknek a mezeibe, vagy az idő mezeibe, amit most tapasztalunk. He introduces his name, form, qualities, activities, which are all transcendental, within our field of experience. Megnyilvánítja a nevét, formáját, tulajdonságait, cselekedeteit, amik mind transzcendentálisak, és megnyilvánítja ezeket a mi anyagi mezőnkben. And this is what is meant by Krishna's mercy. És ezt jelenti Krishna kegye. Because we are not able to leave this field and enter Krishna's abode. Azért, mert mi nem vagyunk képesek elhagyni ezt a mezőt és behatolni Krishna hajlékába. No scientist, no technologist will ever build a rocket ship that will travel to Goloka Vrindavan. Semmilyen tudós vagy ilyen technológus nem tud építeni olyan rakétát, amíg Goloka Vrindávánba el tudna utazni. There will be no company that sells tickets. Nem lesz olyan cég, amelyik jegyeket fog árulni ide. You can take a day excursion to Goloka Vrindavan. Egy napos kirándulás lehet tenni Goloka Vrindávánba. And then return to the earth. És utána visszatérni a földre. That is beyond our power. Ez felette van a mi erőnknek. So, for our practical purposes, we are trapped here. A gyakorlati céljaink érdekében itt fogva vagyunk ejtve. From the point of view of our abilities, there is no way out. A mi képességeink szempontjából nincsen semmi kiút. No. From the point of view of the abilities of our mind and senses, there is no way for us to see Krishna, to know Krishna. Az emlék és érzékeink szempontjából nincsen lehetőségünk, hogy lássuk Krishnát, hogy értsük Krishnát. So Krishna's mercy means that although he doesn't have to, and even why should he be interested to? Because this realm of our activities is so, for him, what is it? It's so petty, so unimportant, so disgusting. Szóval Krishnának nem kell és nem is érdekli őt igazából, mert a mi tetteinknek a mezeje az annyira jelentéktelen és apró és visszataszító az ő számára. Actually, it's ridiculous. Valójában nevetséges. Because what are we doing here? Hogy mit csinálunk itt? We are imitating in a very foolish way Krishna's own activities. Nagyon ostoba módon próbáljuk utánozni Krishna saját cselekedeteit. That is our business. Ez a mi tevékenységünk. So, if we think of ourselves in Krishna's position, then we could easily understand that God may just laugh at this material world, just laugh at it and say, forget these crazy people.
Hogyha belegondoljuk magunkat Krishnának a helyzetébe, akkor könnyen el tudjuk képzelni, hogy Isten csak nevet, és azt mondja, hogy felejtsük el ezt az egészet, ezeket az őrült embereket. Unfortunately, Krishna is not like us. De szerencsére Krishna nem olyan, mint mi. Because he is the supreme person, therefore he is the kindest person, the most compassionate person. Mert ő a legfelsőbb személy, és ezért a legkedvesebb személy, a legegyüttérzőbb személy. There is no one more concerned for our welfare than Lord Krishna. És senki nem törődik jobban a mi jólétünkkel, mint Úr Krishna. And although he is fully satisfied, Atmarama, enjoying his own spiritual nature in the spiritual world, És bár ő teljesen elégedett Atmarama, és a saját lelki természetét élvezi a lelki világban, he still thinks of us here. mégis ránk gondol itt. And he wants us to rejoin him, to come back to where we belong. És azt akarja, hogy visszatérjünk hozzá oda, ahova tartozunk. So therefore, he descends into this world personally. Ezért személyesen alászáll ebbe a világba. He comes as he came 5,000 years ago, just as Arjuna saw him. Eljön, ahogy at Kurukshetra. 5000 évvel ezelőtt jött, ahogy Arjuna látta Kurukshetrán. But even now, he is with us. De még most is velünk van. In this Kali Yuga, Chaitanya Charitamrita says, the avatar, Krishna Nam avatar, the avatar is Krishna's holy name. Ebben a Kali Yugában, ahogy a Chaitanya Charitamrita mondja, az avatar, az Krishnának a szent neve. He descends as the deity. És alászámít a Murti. He descends as the Shastra. És alászámít a Szentírások. He descends as the pure devotee, his representative. És alászámít a tiszta bhakta, az ő képviselője. He descends as prasadam, which you can eat. És alászámít a prasadam, amit meg lehet enni. So, most wonderfully, when we take this all together, all these ways in which Krishna descends, you find that all of these different appearances of Krishna by his mercy, they also make up a matrix. És csodálatos mondom, hogyha összeszedjük mindezeket a formákat, hogy Krishna megjelenik, akkor azt fogjuk látni, hogy ezek is egy mátrixot alkotnak. A whole field, a whole kshetra. Egy egész mezőt, egy egész ksétrát. In which we should simply, just like now we are poured into this material matrix or material field, our personality is poured in there. Amit most is így be vagyunk öntve ebbe az anyagi mátrixba, az anyagi személyiségbe, a lélekbe van öntve. So now we should be poured into this transcendental matrix known as the International Society for Krishna Consciousness. És most pedig azt kell, hogy a transzcendentális mátrixba legyünk beleöntve, ami a Krishnának nemzetközi szervezete. We again we'll look at these agents within the field. Megint megnézzük ezeket az ügynököket a mezőben. So it's mentioned false ego. Itt van említve a hamis ego. So instead of false ego, in the transcendental matrix, there's actually real ego. A hamis ego helyett a transzcendentális mátrixban a valódi ego szerepel. Which means the real self was servant of Krishna. Ez azt jelenti, hogy a valódi énünk, hogy mi Krishnának a szolgái vagyunk. So as long as we serve Krishna, we're established in our real identity. És amíg Krishnát szolgáljuk, addig a valódi egyéniségünkben vagyunk, megszilárdulva. And there's intelligence. És van intelligencia. So Lord Krishna, he speaks much in Bhagavad Gita, Buddhi Yoga, when the yoga is connected to him, working for him. Úr Krishna sokat beszél a Bhagavad Gitában a Buddhi Yogáról, amikor a cselekvés össze van kötve vele. 10 senses and the mind. A 10 érzék és az elme. And the 5 sense objects. És az 5 érzéktel. And desire and hatred and happiness and distress. A vágy, a gyűlölet, a boldogság és a boldogtalanság. All of these have their original and pure transcendental nature. Mindezeknek megvan az eredeti tiszta transzcendentális természete. So all of this is manifest by Krishna's mercy even in this world. És ez mindez az Úr Krishna kegyéből még ebben a világban is megnyilvánul.
So when we use this term Krishna consciousness, what it means is to place oneself within the transcendental influence of these divine manifestations of Krishna's mercy. Amikor a Krishna tudat kifejezést használjuk, akkor az azt jelenti, hogy valaki ezeknek a transzcendentális megnyilvánulásoknak a hatása alá helyezi magát, ami Krishna egyének megnyilvánulása. It's like now we are in Maya consciousness. Mint most Maya tudatban vagyunk. Because the ego is false. Mert az ego hamis. Because the intelligence is working for sense gratification, not for Krishna. Mert az intelligencia az érzékelégítés érdekében működik, és nem Krishnája. Because the senses and mind are engaged materially. Mert az érzékek és az elme anyagilag le vannak foglalva. So because all these elements of the field are material now, therefore our consciousness is material. We're in Maya. Szóval mivel a mezőnek mindezek az elemei anyagiak, ezért a tudatunk is anyagi és májában vagyunk. So Krishna consciousness means that all of these elements of the field must be transformed, they must become spiritual. Krishna tudat azt jelenti, hogy mindezek a mezőnek mindezek a részei át kell alakítani őket, hogy lelkivé váljanak. And that is the opportunity in this ISKCON movement. És van egy ilyen lehetőség ebben az ISKCON mozgalomban. One simply has to enter this society and then that transformation takes place. Csak be kell lépni ebben a társadalomba, és ez az átalakulás megtörténik. This is Krishna consciousness. Ez a Krishna tudat. Therefore Srila Prabhupada also says that it is simply hallucination to think you can become Krishna conscious outside of this international society for Krishna consciousness, outside of that matrix. Ez a Srila Prabhupada mondja, hogy ez csak hallucináció, hogyha valaki azt gondolja, hogy Krishna tudatossá tud válni, a Krishna tudat nemzetközi szervezetén kívül, ezen a mátrixon kívül. Because this ISKCON movement is manifest by Krishna's mercy. Mert az ISKCON mozgalom Krishnának a kegyéből nyilvánult meg. If we take it upon ourselves, yes, well, I will do something to transform the matrix around me from matter to spirit. You cannot do that. Hogyha valaki azt gondolja, hogy na majd én át fogom alakítani a mátrixot magam körül anyagiról lelkire. We cannot make our mind spiritual just by our own will. Nem tudjuk megcsinálni, nem tudjuk az elménket lelkivé tenni csak a saját akaratunk által. You cannot spiritualize your body just by saying abracadabra. Nem tudod lelkivé tenni a testedet csak azzal, hogy azt mondod, hogy abracadabra. Someone may answer. No, we won't say abracadabra, we'll say Hare Krishna and do it. But not in ISKCON. Valaki azt mondja, hogy nem azt fogjuk mondani, hogy abracadabra, hanem azt, hogy Hare Krishna, és akkor úgy meg fogjuk csinálni, de nem az ISKCON-ban. But the mistake here is that this power of transformation, it's up to Krishna. De itt a hiba az, hogy ennek az átváltozásnak az ereje az Krishnánál van. Even these syllables, Hare Krishna, is also the result of the transformation. Mint a Hare Krishna szótagok, ezek is az átalakulásnak az eredményei. I mean, these sounds were already there in our language. Mivel ezek a hangok már ott voltak a nyelvünkben. But they become, they actually represent, these syllables actually, not represent, but they actually reveal Krishna when Krishna so wills it. Szóval ezek a szótagok vagy betűk akkor nyilvánítják meg Krishnát magukban, amikor Krishna azt akarja. So this again, it's Krishna's mercy. Szóval ez is Krishnának a kegye. And then of course there's Maya's mercy. És persze ott van Májának a kegye. So by Maya's mercy, we can become convinced that we are Krishna conscious when we are not. Májának a kegyéből meggyőződhetünk, meg lehetünk győzve arra, hogy Krishna tudatosak vagyunk, akkor, amikor nem is vagyunk azok. Maya is very expert at that. Mája nagyon nagy szakértő ebben. As Prabhupada said, this is the world of cheaters and cheated. Mint ahogy Prabhupada mondta, hogy ez a csalóknak és becsapottaknak a világa. So people become attracted to the Krishna consciousness movement. They think, oh yes, it is very nice, but they're asking too much. They're asking me to surrender. Az emberek vonzani kezdenek a Krishna tudatos mozgalomhoz. Azt mondják, ez nagyon szép, de itt túl sokat kérnek tőlem, azt kérik, hogy hódoljak meg. So I don't want to surrender in this way.
És én nem akarok ilyen módon meghódolni. I want to surrender in my own way. Saját módon akarok meghódolni. That's a contradiction. Ez egy ellentmondás. How can you surrender in your own way? Hogyan tudsz a saját módodon But some meghódolni? people, they think like that. Let me surrender in my own way. De némelyik ember így gondol, hadd hódoljak meg a saját módomon. In other words, what they're saying is, let Krishna surrender to me. Más szavakkal, amit mondanak, hogy hadd hódoljon meg Krishna nekem. They somehow think that because they have some appreciation for Krishna consciousness. Yes, it's nice. All right, Krishna, so I like this, so now you should surrender to me, Szóval so that I can become a devotee. más szavakkal van valami vonzalmuk a Krishnától, és azt mondják, hogy rendben van Krishna, nekem ez tetszik, szóval most hódolj meg nekem, hogy bakta legyen belőle. The argument is like this: that Krishna, all right, Krishna, you're so merciful and you're so kind, so I'm sure you won't mind surrendering to me, so that I can become your devotee. És akkor az az érvük, hogy rendben van Krishna, te olyan kegyes vagy, és bizonyára nem fogod zokon venni, hogyha meg kell hódolnod előttem azért, hogy a baktád legyek. But actually, Krishna has already done so much just by appearing in this world, just by manifesting the opportunity for us. De valójában Krishna már így is olyan sokat tette azáltal, hogy adja nekünk ezt a lehetőséget, és megnyilvánul előttünk az anyagi világban. So the next step is ours, that we have to surrender to Him. We have to come into His movement. A következő lépés a miénk, hogy nekünk kell meghódolnunk neki, és az ő mozgalmába belépni. Not that we see His movement and say, well, it's pretty good, but I can't. I'm sorry, I can't enter it that way. But Krishna, what you should do is you should make another movement for me, special movement, which I can be part of. Then in this way you surrender to me, and then I'll be a devotee. És nem, hogy úgy azt mondjuk, hogy igen, van ez a szép mozgalom, rendben van, de inkább Krishnának kell csinálni egy másik mozgalmat, aminek én is a része lehetek, és akkor majd, hogyha ő meghódol nekem, akkor én majd a baktája leszek. So what happens is, no, Krishna doesn't surrender to us, but Maya fulfills that desire. Szóval azt történik, hogy Krishna nem hódol meg előttünk, de Maya teljesíti ezt a vágyat. Oh, you want to be a devotee of Krishna, but not surrender to Lord Krishna's own movement, not surrender to His own mercy. All right, then you can have my mercy. Szóval akkor mondja, hogy te Krishnának a baktája beszélj, de nem akarsz meghódolni az ő mozgalmának, nem akarod megadni a kegyét, akkor megkapod az én kegyemet. So, Maya Devi is very, very expert in this. In convincing such people, I'm a devotee, I'm Krishna conscious. Szóval Maya Devi nagyon szakértő ebben, hogy meggyőzze az embereket, hogy én bakta vagyok, én Krishna tudatos vagyok. So this is perplexing, even for members of the Hare Krishna movement. This is a perplexing question. Szóval ez zavarba ejt a dolog még a Hare Krishna mozgalom tagjai számára. And we wonder, sometimes we wonder, who's a devotee and who isn't. Néha azon gondolkodunk, hogy ki egy bakta és ki nem az. So actually this question is answered in the Shastra. The Shastra must be our standard for deciding these things. Szóval valójában ez a kérdés meg van válaszolva a Shastrában. A Shastrának kell lenni a standardnek, ami alapján eldöntjük ezeket a dolgokat. So, Sarva Maha Guna Gana Vaishnavira Shavir. It is stated that who is a Vaishnava, who is a devotee of Krishna, is that person who embodies. Sharira means he embodies. Sarva Maha Guna, all good qualities. Szóval a Shastrában benne van, hogy a Vaishnava az a személy, aki minden jó tulajdonságot megtestesít. And these good qualities are Krishnera Guna, they're Krishna's own qualities. És ezek a jó tulajdonságok Krishnának a saját tulajdonságai. They're the qualities of liberation, the liberated personality. Ezek a felszabadult személyeknek a tulajdonságai. So one who is embodying these qualities, he is liberated himself and he is able to deliver others too. Az, aki ezeket a tulajdonságokat megszemélyesíti, az saját maga felszabadult, és képes másokat is felszabadítani. So, when we're in the association of such persons, then we actually experience spiritual life. Amikor az ilyen személyek társaságában vagyunk, akkor valójában megtapasztaljuk a lelki életet. We actually become raised above the material influence of the mind and the senses, all these features of this
field, this material field of activities. Valójában akkor az elme és az érzékek anyagi befolyásának. So this is the way that one can see the difference. Ez a módszer, hogy valaki láthatja a különbséget. This imitation form of Krishna consciousness is actually not purifying. És ez az imitációs formája Krishna tudatnak, ez valójában nem tisztító. It does not free one from lust, anger, greed, madness, delusion, envy. Nem szabadít meg minket a kétől, mohóságtól, dühtől, őrülettől, illúziótól és irítségtől. It does not lift one up to the platform. Eternity, knowledge and bliss. Nem emel fel az öröklet tudás és gyönyör szintjére. Rather, it makes some kind of compromise. Hanem valamilyen fajta kompromisszumot tesz. Just like in the mode of goodness. So if one is practicing some kind of Krishna bhakti. Mint a jóság kötelében, hogyha valaki valamilyen fajta Krishna bhaktit gyakorol. But with material self-interests mixed. De anyagi önző érdekek vannak belekeverve. Then the result is the mode of, generally it's the mode of goodness, material mode of goodness. Akkor az eredmény általában az anyagi természet jóságra törvény. So in the material mode of goodness, there is some stability, relative stability. A jóság kötelében van valamennyi relatív stabilitás. Some relative peace. Valamennyi relatív béke. But, again, this is not the real thing because material mode of goodness is not pure. De újra ez nem a valódi dolog, mert a jóság anyagi kötőre ez nem tiszta. It's not free of self-interest. Nem mentes az önös érdekektől. It's also not free of the influence of the lower modes. És nem mentes az alacsony kötőrök befolyásától. From the mode of goodness one can again easily be pulled down into passion and ignorance, into sinful activities, very easily. A jóság kötőréből valaki nagyon könnyen le lehet húzva a szenvedélyes tudatlanságba és újabb bűnös tettekbe. Actually the material mode of goodness, what does it mean? It means the mental platform. Valójában az anyagi jóság szintje az mit jelent? Az elme szintet jelenti. In fact, the Mayavadis also, vimukta manina. They are liberated only by dint of their own thinking. In other words, they're thinking that we are liberated. Mint a majavádik, ők is csak azt gondolják, hogy ők felszabadultak. But this mental platform is not a position of liberation. De a mentális szint az nem a felszabadulásnak a szintje. The mental platform is at any moment disturbed by the influence of time. A mentális szintet bármikor megzavarhatja az időnek a befolyása. So the real Krishna consciousness movement is that movement by which we can break through this mental platform. A valódi Krishna tudatos mozgalom az a mozgalom, aminek a segítségével keresztül tudunk törni ezen a mentális szinten. And go beyond just mere stability. És akkor túlmenni ezen a majdnem stabilitáson. And actually come to the point of selfless service to the Supreme Lord. Selfless means under any conditions. És valójában el kell érni akkor az Úrnak végzett önzetlen szolgálat szintjére. Önzetlen az azt jelenti, hogy minden körülmények között. Náddanam, nájanam, násundaram, kavitam bágyabadisha kamai, mama janmani janmanishwari, bhavatad bhakti ahitaki. Lord Chaitanya Mahaprabhu has here in this verse explained what is ahitaki bhakti, what is bhakti without any material causation. Az Úr Chaitanya Mahaprabhu a versben elmagyarázta, hogy mi az ahajtugi bhakti, mindenféle anyagi okok nélkül végzett bhakti. So, there's no attachment to wealth, not dhana, no attachment to followers, not jana. Hogy nincsen ragaszkodás a vagyonhoz vagy a követőkhöz. No attraction to sundrim, the beautiful forms of the opposite sex. És az ellenkező nem csodálatos formáihoz sincs vonzás. Kavitam va, not even attachment or attraction to being learned. Még ahhoz sincs valakinek ragaszkodás, hogy tanult legyen. Jagadisha kamai, mama janmani janmanishwari. Even here, you see, there's not even attachment to becoming free from birth and death. Még itt is látjuk, hogy nincsen valakinek ragaszkodása, még ahhoz sem, hogy megszabaduljon a születéstől és a haláltól. Because
people on the mental plane, they worry that by serving Krishna, I may again become entangled in birth and death. Mert a mentális szinten levő személyek aggódnak, hogy Krishna szolgálata által lehet, hogy megint belegabajodok a születésbe és halálba. It's like Srila Prabhupada's, all the disciples of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, only one took the risk of coming to the West to preach. Mint Srila Bhaktisiddhanta Saraswati összes tanítványai közül ő volt az egyedüli, aki elfogadta a kockázatát annak, hogy nyugatra jöjjön prédikálni. So why was that? Miért volt ez? Because as one of Prabhupada's godbrothers admitted, he himself admitted that he did not dare to come and associate with these mlechas and yavanas because that could be contaminating. Tehát Prabhupádnak az egyik Isten testvére saját maga is elismerte, hogy ő nem mert ezeknek a mlecsáknak és javanáknak a társaságába jönni, mert félt, hogy be lesz szennyezve. So Mama Janmani Ishvara. Not even Lord Chaitanya is saying, let me serve you birth after birth. Úr Chaitanya azt mondja, hadd szolgáljalak születésről születésre. But let me execute this mission. Hadd végezzem ezt a missziót. So this is Srila Prabhupada's own mood. My spiritual master told me to come to the West. Srila Prabhupada saját hangulat, hogy a lelki tanítómesterem azt mondta, hogy jöjjek el nyugatra. And these people are fallen and sinful. És ezek az emberek elesettek és bűnösek. Actually, in India, the sadhus, they say it's even a sin to cross the ocean. Just to cross the ocean is already a sin. Mint Indiában a száduk azt mondják, hogy már az óceánon átkelni az önmagában is bűn. The Prabhupada did this. He crossed the ocean. He associated with these, from Vedic standpoint, extremely low-class fallen souls. Srila Prabhupada megtette ezt, átkelt az óceánon, és a védikus szempontból nagyon leesett, alacsony rendű személyekkel is társult. Prabhupada was not concerned that this situation might entangle him again. És Prabhupada nem érdekelte az, hogy ez a helyzet megint lekötheti őt. He did not fear that because he knew this is the order of my spiritual master. This is the order of Chaitanya Mahaprabhu, the order of Krishna. Ő nem félt ettől, mert tudta, hogy ez a lelki tanítómesterem Chaitanya Mahaprabhu és az Úr Krishna utasítása. And executing that order is foremost. That is selflessness. És ennek az utasításnak a végrehajtása az a legfontosabb, az önzetlenség. So to even desire one's own liberation. If one puts that desire over the order, then that, Prabhupada said, is also kama. That is also a kind of lust. Szóval még hogyha valaki a saját felszabadulására is vágyik, hogyha ezt előbbre helyezi, mint az utasítást, akkor Prabhupada azt mondta, az is káma, az is kény. So all these selfish desires, even up to the point of liberation, they keep us on the material mental platform. Mindezek az önző vágyak egészen a felszabadulásig bezárólag, ezt mind az anyagi mentális szinten tartanak minket. Material mode of goodness. Anyagi jóság kötője. That's at best. Ez a maximum. And situated in that material mode of goodness means at any time the floor can open when it drops. Az anyagi jóság kötőjében lenni, az azt jelenti, hogy bármikor megnyílhat a padló és leeshetünk. Into the sewer of passion and ignorance. A szenvedély és tudatlanságnak a trágyájába. So the safe position, the transcendental position, is within this movement, International Society for Krishna Consciousness, which is manifested by Lord Krishna's personal mercy in the form of His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada, the founder Acharya. Szóval a biztonságos helyzet, a transzcendentális helyzet az ebben a mozgalomban van, ami az Úr kegyéből, az alapító Acharya, ő isteni kegyelme, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada által nyilvánult meg. Ija. Any question? Nem a kérdések. Krisna kegye, hogy megnyilván a Szent Neven keresztül, és ugye a Szent Neven hatását kifejti. Ezt akarom megkérdezni, hogy erről úgy éreztem, hogy van olyan, amikor valaki vibrálja a Krisnát. So that Krishna's manifestation through His holy names is also dependent on His mercy.
So it can be understood that someone may chant the holy name but still not get the effect from it. So, but in other places we read and hear that Krishna is no different from his holy name. So how is it that he still can stay apart from the chanter? Very easy. Lord Krishna is not different from his real holy name. Szóval Úr Krishna nem különbözik az ő valódi szentnevétől. If you're chanting the real holy name, the Shuddhanam, that's Krishna. Hogyha valódi szentnevet énekled a Shuddhanamot, az Krishna. But if you're not doing that, then you see, then there's the Shuddhanam and then there's the effulgence of the holy name, which is called Namabhas. So that means one is close, you know. One is close to the holy name. Not actually chanting the holy name, but quite close. So then one benefits from the effulgence of the name. Szóval van a Shuddhanam, a szent név, és körülötte pedig a szent névnek a ragyogása. És hogyha valaki így ezt énekli, akkor még lehet, hogy nem az igazi nevet énekli, de már közel van, és akkor ennek a ragyogásnak a hatását meg tudja kapni. So, we should at least be established there in what is called Shraddha Namabhasa. One has become situated in chanting Namabhas out of faith in the pure name, the Shuddhanam. Szóval ez azt jelenti, hogy ebben kell elhelyezkednünk a Shraddha Namabhasban, hogy valaki énekli a Namabhast, de az úgy, hogy van hite a Shuddhanamban, a tiszta szent névre. In other words, we're not Shuddha, we're not pure, so we cannot come in direct contact with Shuddhanam, the pure name. We're not qualified yet to chant that. Más szavakkal, mi nem vagyunk Shuddhák, tiszták, ezért nem tudunk kapcsolatba kerülni a Shuddhanammal, a tiszta névvel, és nem tudjuk ezt énekelni, még nem önképesítettek. But we have faith in the pure name of Krishna. De van hitünk Krishna tiszta nevében. This is presented to us by Srila Prabhupada in his books, the full explanation. Amit Srila Prabhupada teljes módon megmagyaráz a könyveiben. And so out of faith in the pure name of Krishna, we are chanting. Szóval, mivel van hitünk Krishna szent nevében, azért énekeljük. And despite our disqualifications, our lingering offenses, by the mercy of the holy name, we remain in the effulgence of that pure name. Szóval akkor a képesítetlenségünk és a sértéseink ellenére, és mégis a szent névnek a ragyogásában maradunk. So then beyond the effulgence, then there's the shadow of the holy name, called Namaparad. Ezen a szennéven túl van a szennévnek az árnyéka, vagy ezen a ragyogáson túl van a szennév árnyéka, amit Namaparádnak neveznek. Every bright shining object, just like these lights, they also create shadows. Minden egyes ragyogó fényes tárgy, mint például ez a lámpa, ez is árnyékot vet. So Namaparad is the shadow of the holy name, it is dark. És a Namaparad az a szennévnek az árnyéka, az sötét. So that we should avoid. Ezt el kell kerülni. That is not the real holy name. Ez nem a valódi szent név. Although, just like the shadow of my hand, I can hold my hand in a way and see a shadow. It looks just like my hand. De lehet, hogy úgy, mint ahogy a kezem árnyékot ved, akkor az árnyék ugyanúgy néz ki, mint a kezem. So similarly, the Namaparad, if someone chants the syllables Krishna in Namaparad, then it sounds the same. Hasonlóan a Namaparad, hogyha valaki énekli a Krishna szavakat, akkor az ugyanúgy hangzik. But it does not have the same potency. De nem ugyanaz a potenciálja. I can hold my hand over this book. See, so there's my hand. The fingers are there in the shadow. Now let me try to turn the page. The shadow, it does not have the potency to turn the page. Ott van az árnyék, az rávetül a könyvre, és ott vannak az ujjaim, és hadd próbálja meg a kezemnek az árnyékával megfordítani a lapot. És nem sikerül, szóval az árnyék nem képes megfordítani a lapot. So similarly, if we chant Namaparad, that vibration does not have the potency to deliver us. Bring us back home, back to Godhead. Hasonlóan, hogyha Namaparádot énekeljük, annak nincs meg a potenciája, hogy felszabadítson minket és visszavigyen Istenhez. Of course, it has other potencies. Other potencies. De vannak más potenciálja. You can enter the Brahma Jyoti.
Nem akarod be lehet hallani a Brahma Jyotiba. But Kaivalya Narakayate, the Vaishnavas say, going to the Brahma Jyoti is worse than going to hell. A Vaishnavák azt mondják, hogy a Brahma Jyotiba behatolni az rosszabb, mint a pokolba menni. So there are such kind of babas. There's one, Prem Baba. There's also chanting Krishna Kirtan. Szóval vannak ezek a babajik, mint Prema Baba, aki szintén a Krishna Kirtant énekli. And then he gives philosophy. És ő elmagyarázza a filozófiát. He says, Krishna is like black coffee. Azt mondja, Krishna olyan, mint a fekete kávé. And Radharani is like the white cream. És Radharani olyan, mint a fehér tejszín. And when you pour white cream into black coffee, it becomes gold, and that is Gauranga. És amikor a fehér tejszínt beleöntöd a fekete kávéba, akkor aranyszínű lesz, és az Gauranga. So he compares this way. He compares transcendence to drinking coffee. És így a transzcendenciát a kávéíváshoz hasonlítja. For such people, the farthest that they can get in their chanting is the Brahma Jyoti. Szóval az ilyen személyek a legmesszebb, amivel tudnak jutni a csapázásukkal, az a Brahma Jyoti. And that no Vaishnava, no real Vaishnava wants. És ezt egy igazi Vaishnava nem akarja. Van még kérdés? Az volt a kérdés, hogy különböző helyeken, ahol van ottan, különböző módon követik a ilyen reggeli programot és ezeket a dolgokat, és ő mondta, hogy neki hiányzik az, hogy legyenek írtan is ezek a dolgok, szóval hogy mit csinálják. Well, it's for this very reason that we accept spiritual master to become connected to Krishna, to the holy name, to Guru Parampara. Azért fogadjuk el a lelki tanítómesterrel kapcsolatban legyünk Krishnával, a Szentnével és a Guru Paramparával. Because by serving Guru Vani, the order of the spiritual master, you may not be able to serve Guru Vapu all the time. That means the form, the visible form of spiritual master. But more important than Vapu is Vani. And that Vani you serve wherever you are, whether in Yugoslavia or Hungary or India or the moon. Szóval, hogyha mindig kell szolgálni a Gurunak az utasítását, és hogyha nem tud mindig személyesen szolgálni, kell az utasítását szolgálni, akkor is, hogyha Jugoszláviában vagy, vagy Magyarországon, vagy Indiában, vagy a Holdon. By serving Guru Vani, wherever you may be, then you are connected to the real Krishna consciousness. És hogyha valaki a Guru Vanit szolgálja, akkor ő kapcsolatban van az igazi Krishna tudattal. So if we are bewildered, if we don't know, what is good and what is bad, what to do and what not to do, that means that we are not connected with Guru Vani. Szóval, hogyha mi zavarba vagyunk, hogy mi az, ami jó, mi az, ami rossz, mi az, amit csináljuk, és mi az, amit nem, az azt jelenti, hogy nem vagyunk kapcsolatban a Guru Vanival. Maybe we're formally connected in that we've been initiated, but it means we do not understand what Guru is teaching. Lehet, hogy formálisan kapcsolatban vagyunk azáltal, hogy felavattak minket, de nem értjük, hogy mi az, amit a Guru tanít. So Prabhupada said, translating this Vedic statement, Acharyuman Purusho Veda, so his translation is, one who has Guru, he knows what is what. Szóval Srila Prabhupada fordítja ezt a védikus mondást, és azt mondja, hogy az, akinek van guruja, azt tudja, hogy mi micsoda. Whether in Yugoslavia or Hungary or any other place, he knows what is what. Hogyha Jugoszláviában, vagy Magyarországon, vagy akárhol máshol van, akkor tudja, hogy mi hol van. We don't know what is what. Then it means we have not understood the message of Guru. Hogyha nem tudjuk, hogy mi micsoda, akkor azt mondjuk, hogy nem értettük meg a Gurunak az üzenetét. So when you don't know what is what, you have to ask Guru. Hogyha nem tudod, Make hogy it mi clear, that's why there's Guru. akkor meg kell kérdezni a Gurut, és tisztázni kell, azért van itt a Guru. That is also Krishna's mercy. Because we are so fallen and ignorant,
So even we receive the knowledge, we read Bhagavad Gita, still we don't understand. So Guru is there. We can ask our questions to him. He answers them. And then even after he answers them, we forget. Szóval azért a Guru ilyen kegyes, hogy ott megkapjuk a tudást, az utasítást a Bhagavad Gitában, és mégse értjük, és akkor ott van a Guru, akinek fel lehet tenni kérdéseket, és megválaszolja, és még utána is elfelejtjük, amit válaszol. So if we forget, we can ask again. Hogyha elfelejtjük, újra megkérdezhetjük. Or maybe we even forget to ask again. Because we're so forgetful. Lehet, hogy elfelejtjük újra megkérdezni, annyira feledékenyek vagyunk. And Guru, by his mercy, by his special mercy, he cracks our head. Akkor Guru az ő kegyéből, különleges kegyéből a fejünkre üt. He forces us to remember him. És elkényszerít arra, hogy emlékezzünk rá. So, this is why there is Guru. Ezért van ott a Guru. So bad.